Tisztelettel üdvözlök mindenkit. Hát, kedves barátaim, a háladás napja közelettével, ugye mi általában karácsony, húsvét, háladás nap, ugye, hát ezt a birkát szoktunk készíteni. Közben el is kezdem, már illetve nem elkezdem, folytatom. Ez egy birkacomb. Nincs benne csont, ez le volt fagyasztva, kérem, így, körülbelül így nézett ki, és hát végig, tudjátok, a külső, mint ahogy van a sonka, hogy ott van egy ilyen kövér rész, na most itt fagy végig. Na, de azt én körülbelül erről a kettőről másfél óráig szedegettem le, úgyhogy elegem is volt, hát azt nem filmeztem. Na most, amennyire lehetett, a fagyút is levettem, és már a húst is, ugye, kiáztattam. Én szeretem kiáztatni. Na most a birkahús megint. Ez olyan dolog, hogy vagy lehet nagyon szeretni, vagy nem szeretni, ugye? Ez a, hát, lábszár, ugye ez a comb. És hát abból van a legjobb pörkölt, véleményem szerint. És hát elkezdjük, jó? Most már ugye lehet majdnem, hogy hát normálisan vágni, mivel már mondom, nagyon-nagyon ugye megpucoltam, amennyire tudtam. Hát most, ha marad rajta egy kis hártya, ilyesmi, ezzel nincs probléma. A fagyú ne legyen, igaz? Az a lényeg, hogy fagyú ne legyen. Na most, legalábbis ne sok. Kazasztánban láttam, ott még raktak is hozzá. Még hoztak fagyút. Na most, hát most a pörköltnek valót vágom össze. Ugye ezek eléggé össze is tudnak zsugorodni, ezek a húsok. Na most, ha ilyen van, hát ezzel nincs probléma. Most így kívülről ugye fehér, eléggé fehér. Mondom, áztattam, de ha jól megnézed, itt ez egy sötét hús. Ugye, jó, kimostam a vértől, stb. És hát ezeket az izomcsoportok, ahogy jönnek itt le, a láb, a combból lefele, igaz? Ezeket nagyon tanácsos. Ugye, ez is egy ilyen izomcsoport. Ezek nagyon jó ízű húsok. És hát, ugye legalább így, ekkorákra így elvágod, szépen és tökéletes pörköltnek. Most, ha látsz benne ilyeneket, mind itt van, ugye, mind itt ez, ilyen erek, meg mit tudom én, hát ezt nem muszáj benne hagyjad, és van, aki nem törődik vele, mondom, fogták a birkát, levágták a combját, semmit nem szedtek le róla, de hát ők fagyúval főznek. Ugye, ott a disznót például nem is láttam, hogy bármilyen disznót. Ez a hártya, ez például ez jó. Ezt a aposom is mindig belefőzte. Ugye? És itt látsz fagyút. Látod itt? Most nem okoskodok, csak mutatom, aki esetleg még gondolkodik rajta, hogy ki-e próbálja, itt is nézd, a birkahúst, mert még nem próbálta, meg hát a szaga, a birkahúsnak van egy jellegzetes szaga, most szagot mondok, nem illatot, mert a szag, ugye, van egy jellegzetes szaga, hát ezt most te vagy szereted, ugye, hogy van az a ami később majd egy illattá válik, ahogy főzed, hát vagy nem, ugye, egy gyönyörű hús. Ugye hangsúlyozom a borotva éles kés, és legyen időd, ugye ugyanúgy, mint a pacalnál, jól átnézd a húst, mert ha túl sok fagyút hadsz rajta, akkor valóban nem lesz jó íze. Meg hát ne legyen rajta sok zsír, ugye ez is fontos. Hát ezt érdemes bográcsban, valószínűleg én is ott úgy fogom készíteni, bográcsban.
És... így, ez már majdnem úgy maradhatott. Én szeretem apróbra. Jó éles bárddal. Ez nem bárd, végülis ez nem egy, valaki beírt, hogy bárd. Ez nem bárd, gyerekek. Szóval majd lesznek ilyen apróbb kis húsok, majd azzal megmutatom, hogy mit csinálok, jó? Gyönyörű, igaz? Na most ezt ugyanúgy lehet steaknek is sütni, ebből a felsőbb részből, nem, ebből nem, hanem itt az, ami már följebb van, az a izom rész. Ugye, ezek azok a inasak, amik mennek le ugye a boka irányába. És látod, itt akad rajta még ilyen pit, azt lecsippented, erről beszélek, látod? Ezt. Jó a kép? Igen. Ezt nem muszáj benne hagyjad. De múltkor valaki beírta, hogy annak idején itt és itt nem voltál ilyen válogatós. Igen, nem voltam. És igyekeztünk nem eldobálni húsokat. Apósom rengeteg birkát készített. Rengeteget. Az egy sláger kaja volt. Ja, az elmúlt rendszerben a birka, a máj, ilyesmi nem mindenkinek adatott meg. Most itt ebben az esetben látod, nem muszáj úgy vágt, hogy kockára, hanem kicsit ilyen meghúzod a kést, ez maradhat, és így vágod. Ez a felinél jobban összemegy. Tehát azért legyen a pörköltből is, ugye? Ezt húgom veszi meg minden évben. Általában kettő ilyen combot meg szokott venni, és hát én készítem el, és akkor ő ugye átjön, és akkor itt együtt vacsorázunk. Ugye ezen az ünnepen. És ő nem bajlódik vele. Hát nem mondom azt, hogy ő nem tudná elkészíteni, mert igenis, hogy elkészíti. Csak ő jobban szereti, ha én készítem el. Az én stílusomban, vagy hogy mondjam. Ahogy én készítem, neki az jobban ízlik. Alright. Na most jövünk, ugye itt a másik darab. És hát ezek azok a részek, amiket hát nem akarsz megenni, igaz? Ez itt megfog meg. Gyere ide. Képernyőz. És fog meg ezt itt. Ez ilyen kemény valami. Tehát ez még csak nem is háj vagy valami, hanem ez fagyú. Szóval ezt nem eszünk meg, igaz? Ez fagyú itt is. Nézd meg, ez. Ez, ami itt van, ez ilyen fagyús nyavaja. Hát azt én kimetszem. Meg erek, meg elfranc tudja. Mondtad? Úgy. A másikat nem fogom végig mutatni, de még egyszer mondom, hogy itt ez idő kell, türelem és szeretet, különben nem megy. Ezek nagyon jó részek, ezek a ilyen lebernyekszerű valami. Ez amikor úgy megvan főve, gyerekek, mert ez itt nem fagyú, hanem ilyen hártya, itt ez fagyú, látod itt, ilyen hártyás. Van, aki lehártyázza, le lehet egyébként, nem egy nagy ügy. Még ezt se hagyja rajta, alá lehet nyúlni, és akkor lehártyázod. Ugye? Így végig jössz a késre. De mondom, ez nem muszáj, ez ehető, ez a rész. Ez megföl puhára, de én nem muszáj benne hagyni. Főleg, ha olyan masszív, vagy pláne nem. És így elkerülöd az, hogy az a fagyú szag, illat, mit, ki minek hívja, ugye domináljon, hát meg aztán majd a fűszerek, azok ugye segítenek. Van egy jellegzetes illat, amit én imádok.
Na most itt ezt a részt, ezt is itt megpucoljuk, és itt megpróbálunk valamit. Mindjárt meglátjátok. Megpróbálunk valamit itt kihozni ebből. Ha sikerül, remélem igen. Hát ez nagy fagyú csomó itt. Itt még nagyon picit fagyos közepe. Na mondom, ez kis idő. Hát láttátok volna, hogy hogy nézett ez ki kívülről, mikor rajta volt az a nagy háj kívülről az egészen. Na most. Így. Megpróbálok szeleteket vágni, ha sikerül. Ez egy anúnyi. Anúnyi szeleteket. Igen, itt egy kicsit fagyos, az jó, mert jobb vágni úgy. És itt van az a nagy izomköteg. Oké. Yeah. Majd még ezen tudunk helyesbíteni egy kicsit. Jó, és akkor hát még talán ebből valamit ki lehet itt hozni. Abból a darabból. Mert itt már megint aztán. Ja. Yes. Na, ez így jó. Alright. Tehát egyszer. Fagyos a hús, nagyon vigyázni kell vele, túl vastag volt. És akkor ezt a rostot itt fel tudjuk használni, steaknek, grillen, gyerekek. Nem baj, hogy ilyen kicsi, azzal semmi baj. Yes. Ez majd steak lesz. Így azt is ide teszem. Jó. Oké. Okay. Hát csak. Vagy ilyen siskabábra majd ráhúzza, nem tudom még, majd meglátom. Na most az ilyen apró húsokat, amit, hát így, mondjuk ez még jó a pörköltbe, de amikor ilyen apró valami van, ezeket félre lehet tenni, és ledarálod, csinálsz belőle hamburgert, birka hamburgert. Akarok is félretenni neki. Úgy. Tudod, ezekből lehet ezt nyugodtan le lehet darálni. Ez nem. Ez túl zsíros. Right. Daráljuk. Daráljuk.
Úgy van. Ezt meg még aztán megsztékolom, valami egy ilyen flakken szerűség. Jó. És látjátok itt ezt a részt, itt, amit ugye csatlakozik a csonthoz. Ott van egy ilyen keményebb, ilyen in. Itt van, nézd rá. Ott ez a masszív valami. Hát azt nem igényeljük. Itt van még a végéből egy kicsi. Right. És ez bele a pörködbe. Na gyerekek, hát ennyi volt az egyik comb, ugye? Na most hát pörközről beszélünk, ezt különösebben nem gondoltunk, hogy majd ilyen steaket is csinálunk, de hát pörkötről van szó. Na most ugye a húgomnak én nagyjából ugye a felit odaadom, lefagyasztani, és hát pár hónap múlva is még, ugye tud-e? Na most ez összemegy. Ebből körülbelül ennyi pörkölt lesz. Így. Ennyi. Aki ért hozzá, az tudja, hogy igaz, amiről beszélek. Tehát megcsináljuk a másikat is. Oké? Akarjátok nézni? Mondom, hogy elég volt ennyi, nem? Na most, hogy szétnyitottam ezt a második húst, és hát amennyire lehetett, ugye megtisztítottam, amennyire érdemes is megtisztítani, ez a többi már így oké. És hát van egy olyan verzió, nagyon gondolkodom rajta, hogy nem megcsinálom. Van egy olyan verzió is, gyerekek, hogy van nekem lefagyasztva magyar házi kolbászom, disznóhús és marhahús együtt, hogy kiteríted ide a húst, így, ahogy itt van, és szétszeded a kolbászt, vagy darázd le, vagy frissen, mindegy, ahogy akarod, kikeversz egy kolbászhús keveréket, és megtapasztod bele, mint a, tudjátok, így betapasztod belülről az egészet, és miután be van tapasztva, ugye felhajtod, ugye itt benne van a hús, itt felhajtod, bele is teheted, így utána már, és vagy akár így, össze az egészet, így is jó, mindegy, csak benne legyen a kolbászhús, szóval összerakod, hát most itt ügyetlenkedek csak, de ezt itt le kell akkor vékonyítani, tehát itt még egyszer elvágom, így, a bárdal, ugye, vagy a nagy kése, és akkor megint szét lehet nyitni, és hát, mint hogy feltekernél egy szőnyeget, igaz? És miután ez megvan, ezt most nem fogom csinálni, spárgával, nézed, már így is már összeáll, hogy jó is néz ki, és spárgával át lehet az egészet jó szorosan kötni, ugye benne van a kolbász, hús, és jó áttekered, utána befóliázod, berakod a sütőbe egy hát, jó órára, öntesz alá egy kis sört, és ugye összepárolod az egészet egy darabba. Aztán leveszed róla, és ropogósra megsütöd. Na, mit szózok hozzá? Megcsináljuk? Úgyis? Lehet, hogy megcsináljuk. Ja, ennyi pörkött, az elég lesz. Hármunknak, más úgyse, fiam talán eszik belőle egy kicsit. Ezt meg szépen meg lehet csinálni akkor úgy. Ja, de hát nem most, mert ez még van idő. Ja, ilyen mozaikból így összerakjuk. Na, akkor már ja, e minden kéne vágjak.
Jaj, de bénáskodok, gyerekek, innen így megnyomjuk a kést. Ja, megfelezzük. Kicsit fagyos. Yes. Ja, ennyi. Tehát ki van nyitva, igaz? Ki van nyitva? Ezzel nem csinál. Na most ilyenkor lehet olyat csinálni, hogy így megvagdosod a rostokat, ugye elvágod egy kicsit. Ugyanis amikor zsugorodik, akkor nem fog úgy összeszorulni. Ja. És ugye ide lehet tenni majd a kolbászt, ugye jól betapasztod. Majdnem, hogy ez a darabka ide nem is kéne. Ja. Kivesszük, mert muszáj, hogy ott legyen ez. Oda megy a pörködbe. Ja, és akkor össze fogjuk ezt szépen majd így húzni. Az egészet. Na, majd meglátjátok, hogy fog kinézni. Jó lesz. Jókor a darab. Ez így marad. Vágjak sztéket. Vágok. Na, nem, mert akkor nem lesz elég. Ja, elnézést, hogy itt variálok, de akarom, hogy jusson is, maradjon is mindenből. Ez egy elég drága hús, gyerekek. Ez... Nem azt mondom, hogy aranyért adják, de elég drága a birkahús. Azt mondom, húgom ajándéka, de akkor is. Jó. Jó. Behajtod. Bele. Rá. És majd így. Össze lesz fogva. Gyerekek. Két nagy hús van kívülről. Oda nézz. Jól fog kinézni, ugye? Mit szóltok hozzá? Hát gyerekek, ennyit így. Most. Kapásból. Ez megy a pörködbe még. Ja, azt kivettem onnan, mert ez valahogy nem illett bele a tájképbe, ugye? Valahogy. Tájidegen szokták mondani. Alright. Na, a pörköttet még ma elkészítsük. A hamburgert is. Ezeket meg fagyasztom. Ezeket fagyasztom vissza. Alright, gyerekek, hát... Majd megírjátok, hogy tetszett ez az eljárás. Hát szerintem ennél jobban már nem is kell, meg nem is nagyon lehet ugye ezt lefagyúzni, lehártyázni. Oké? Okay? Hello! Koko is behúzódik, bemegy oda a szélárnyékba. Ott oda süt a nap, az igaz. De viszont, ha kijössz, bizony itt 15 fok van, gyerekek. 15. És fúj a szél sajnos. Na most az a helyzet, hogy volt egy olyan elképzelésem, hogy itt kint fogom megugra. Nem jó, hát érzem, hogy nézd meg, mozog az egész, hogy nézd meg a pálmákat is, viszi a szél. Elfújja, gyerekek. Elviszi a hőt, és hát az nem kellemes dolog, mert azt gondoltam, hogy majd itt ezen megcsinálom a birkát, ezen, és a többit meg majd ott, de mondom, fúj a szél, vállod, ez fog történni, szóval, vagy a faszélen, vármin. Itt meg amúgy is ilyen húzat van, folyamatosan. Úgyhogy bent főzünk. Ugyanúgy meg lehet csinálni, tulajdonképpen. Van az a lapos bográcsom, az alja lapos, az a öntvény, amerikai bogrács.
abban tudok a tűzhelyen is felhúzni. Nézd meg! Hát ilyenkor rakja a tüzet. Tudjátok, van egy olyan dolog, egyedül bogrács hozni. Nem akarom mondani, hogy a... Nem akarok semmihez hasonlítani, hogy milyen... A dugás csók nélkül, jól mondom? Nem szeretek egyedül. A szalonnasütés, a bográcsozás az olyan, hogy az egy ilyen társasági dolog. Na, Kokó, maradsz kint. Úgyhogy akkor megyünk be aztán. Hidegnek nincs hideg. Nem arról van szó, a szél a probléma. Belekap a izébe, elfújja a gázt, a gázlángot. Na jön, pisárás, semmi. Nem lesz kiskutya. Semmi. Na, lehet, hogy már volt, előbb oda fölfeküdt. Fázott a seggi, aztán oda ment, ott se volt jó neki. Nincs hozzászokva a hűvöshöz. A francbe meg a szélnek. Hát ez áthúzta a számításom. Mindegy, megyünk be. Tehát úgy számolunk, hogy 10 kg húshoz adsz 2,5 kg vörös hagymát. Na most ezt lemértem, 1,5 kg. Tehát akkor jár a 25 deka, a hagyma plusz ugye a 1,5 kilóhoz még valamennyi, úgyhogy én teszek rá, hát van durván 40 dekát, oké? Okay? Megnéztem egy jó pár receptet, 42,5. Jó, ez így oké. Okay. Egy darab tölteni való paprika megy bele, még hozzá, azt már nem mérjük különösebben. És hát ő mond 4 a 10 kilóhoz, ugye, úgyhogy számolja 40 darab. Ez elég sok az, mi? Hát egy ilyen 5, mennyi van itt? Egy 6 gerezd fokhagymát, és hát egy nagy paradicsomot, mond, ugye a kilónként. Nem kilónként. De. Kilónként egy paradicsom. Jó, hát ez másfél kiló legyen, 2 paradicsom. És mond egy darab erős paprikát. Hát amit én nem fogok belerakni, kicsit túl szaptam a dolgokat, nem baj, mert lesz más kaja is. Na most akkor ez így, ez a ami megy hozzá, igaz? Szóval megegyezünk. Így meg ránézésből is, ugye? Úgy körülbelül megegyezik a dolog. Na most én már mindent megmostam. Rendesen. Ugye mindig a hagymával kezdünk. Közben van zsírt melegítek föl. Már nem sok zsírom van. Sajnos a szalonnán meg nincs itthon. És hát ami a lényeg, hogy ugye itt azt mondja, nem muszáj nagyon apróra vágni a hagymát, mert ugye, hát a főzési idő miatt ez szét fog úgyis fölni, úgyhogy lehet kicsit nagyobbakra vágni. Hát én úgy vagyok ezzel a hagyma dologgal, gyerekek, hogy én szeretem apróra vágni a hagymát. Ha főzési idő ide, oda, amoda, én híve vagyok egyébként majdnem mindenben apróra vágni. Sokan nézem a nagy dolog, lenagyolja bicskával, sip-sup. Hát, ki hogy mondja. Na most ez a birka pörkölt, megnéztem egy jó pár receptet, meg hát van egy saját elképzelés. Én magam is tudok birkát, már nem egyszer csináltam, és mindig jó lett. Van egy ilyen alföldi változat, azt mondja, alföldi birka pörkölt, és hát ott egy olyat csinál, vagy javasol, meg mutatta is, hogy a húst, mivel sokan nem szeretik a fagyú ízt, meg hát meg hogy szaga van, meg ez egyebek,
ők megabálják egy kicsit a húst, mielőtt ugye az egész folyamatot elkezdik, és azt az abálét utána ő leönti, de nem sokra gondoljatok. Én nem, ezt kihagyom, ezt a fázist, mert ez nem büdös hú, nem büdös, idézőjelben mondom, vagy szagos, inkább úgy mondom, szagos. Nincs fagyú szaga különösebben. Ezt ők azért csinálják, hogy hát ugye a fagyút kicsapja belőle, meg mit tudom én, és akkor maga az abálás az úgy történik, hogy odarakja magát a birkahúst, és aláönt másfél deci vizet, és átforgatja. És ahogy elfőtt a vizet, utána még odarak másfél decit, és mielőtt a birka elkezdené kiengedni a saját vizét, jó halljátok, saját vizét a birka, mert ez egy ilyen típusú hús, hogy vizet fog engedni, akkor veszi le, és leönti róla. Tehát azt leönti, és ezáltal ugye, hát azt mondja, hogy szaktalanította. Na most a pacalnál én szoktam csinálni az abálást, ugye? Nem az abálást, az abálást. Én szoktam csinálni. Most én ettől lehetek, ez nagyon szép, hát nem mondom, hogy illatos, de hát birka. Igen, van egy jellegzetes birka illata. Alright? Jó. És akkor ugye az egy darab paprika, az elég hozzá. És itt a sorrend is másképp van, mint ahogy én szoktam készíteni. Általában a pörköltjeimet. De most, hogyha idegenkedsz, vagy kicsit tanácstalan vagy ugye nem gyakran csinálunk birkahúst. Nem kell tőle félni, gyerekek, mert egyszerűen csináld meg úgy, ugye, hát van egy szokástok, igaz, hogy a pörköltet, ahogy készítitek, ugyanúgy csináljátok meg. Ugyanúgy. És na most ez külön, én együtt szoktam ugye dinsztelni a paprikát a hagymával, itt most nem azt csináljuk. Egy kicsit odafigyelek a receptre is, szalonna kimarad, de zsírt használok, nem olajat. És általában nekem jók a pörköltjeim, hát legalábbis aki eddig megkóstolt, az ezt mondja. Nem csak udvariasságból, hanem tényleg. Most a birkánál, hát ugye mondják a karcagja, mit tudom én, hogy köret, stb., hogy nem szükséges hozzá köret, igazság szerint, főleg ilyen bográcsos témában, mert ott azt mondja, hogy a frissen sütött házi kenyér az a köret, szóval csak kenyér, és kovászos uborka, vagy éppen savanyú uborka, és mártogatod a szaftot, sűrű szaftot mártogatod a kenyérrel, és nem krumplizol meg semmi, hanem és akkor tudod azt, hogy jó lett a pörköltet, amikor a tányér szinte mondhatjuk úgy, hogy kötelezően a kenyérrel ki van törölve a tányér, és ilyen szép fehér lesz. Mit szólok hozzá? Na most én szívem szerint beletenném az erőset, nem fogom, mert akkor sem a húgom nem eszi meg, se a feleségem. Meg nem tudom, majd a fiam, hogy jön-e. Egy nagyon pici kis érintésre azért lesz. Nem nagy. Csak egy ilyen touch. Látjátok? Tehát ez egy erős paprika, ugye a jalapeño. Jalapeño, A-val, nem A-val. Én mindig a jalapeño-t szoktam mondani, és kijavítottak már. Mexikóiak javítottak ki, hogy János, az hála, A-val. A-val mondjuk. A-val írod, de hát A-val mondod. Ja. Egy amerikai egyébként a mexikói írást
nem tudja elolvasni. Úgy, ahogy kell, hogy lemosom, le is mosom lett ezek. Ahogy mi magyarok olvasunk, ugye, mert mit tudom én most, oda van írva, mondjuk, hogy privát. Ja, na most, az, ha a mexikói, tehát spanyolul írod, aki tud spanyolul, azt tudja, az azt mondja, hogy privát. Ugye, ugyanúgy privát, mit tudom én, hogy mondják spanyolul, nem tudok spanyolul, de úgy olvasod ki, ahogy le van írva. Tehát a magyar az elolvas a privát, na most a mexikói szöveget is ugyanúgy el tudod olvasni. Hogy muchacho, kukarácsa, és akkor sorba, tudod, na most egy amerikai a privátot nem privátnak olvassa, hanem azt mondja, hogy private. Ugye private. Azt mondja a dinamitra, hogy dynamite. Szóval, stb. Na, egy pillanat. Egyébként attól a szótól, hogy ennyi zsíró van csak. Nem baj. Pillanat, ezt innen elvesszük. Jó, elindítottam. Tehát úgy szól, hogy először a hagymát tesszük bele. Csak a hagymát. A vörös hagymát. Szóval attól a szótól, hogy ami le van írva, hogy alibi. Hát én megőrülök, mikor azt mondja, hogy alabáj. Hát azt értsed meg, hogy mi az. Igaz, gyerekek? Alabáj. Borzasztó. Jó, összedarabolom a jalapeño-t is. Rendkívül kellemes ízű paprika. Így kibelezve, ezt ledarálod, vagy leturmixolod, vagy valami. Vagy... Igen, leturmixolod, és akkor összekeverheted sajtkrémmel, valami, a kellemes íze van, jó ízt ad neki, ilyen halapinyos krémsajt, de így önmagában ez a, maga a húsának van egy olyan kellemes íze. Na most a paradicsomunkat, az szintén, ugye, így héjastól fogom összevágni. Ezt a csumáját én mindig kiszedem. Ja. Wow. Mi bajod? Hát ez egy jó sápadt paradicsom. Majd akkor egy kis pürét teszünk bele. Ennek aztán paradicsom íze nem nagyon lesz. Ezt kisegítjük majd egy kis pürével, vagy egy kis paradicsom szószal. Oké, gyerekek? Tehát én így szeretem ezt a vágási technikákat, én apróra mindent. Oké. Honnan tudod meg, hogy éles a késed, ha a paradicsom héját körülbelül így vágja? Na. Hát ez most nem éles, ugye? Látszik. Mert elhúzta, igaz? Na most rá kéne... Elhúzunk egy kicsit. Így ennek az élén. Most nem szabad, hogy elhúzza. De nem kap bele. Látod? Ez a kés látszólag éles, mint a franc. De mégsem olyan éles, mint ahogy, hát, ugye kellene, hogy legyen. Na most onnan tudni, hogy éles, hogy fogod a paradicsomot, tehát úgy nézik meg, úgy is meg lehet nézni, hogy mennyire éles a késed, leraksz egy paradicsomot, és így egy vízszintes vágással, így középen elvágod, de így és nem szabad, hogy leessen róla a teteje. Tehát úgy elvágod, hogy nem esik le róla. Hát ha én most csinálnám, bizony elrepülne az egész paradicsom. Ugye az emberiség történetében voltak időszakok, amikor
ugye még divat volt a lefejezés, és hát sok esetben volt egy olyan fajta lefejezés, amikor ugye az ürgét leültették egy ilyen székre, igaz? És vízszintesen vágták, tehát ahogy mutattam, abban a formában csapták le szerencsétleneknek a fejüket, ugye, mert a giotinnál ott a kivégzési mód az, hogy ott feküdt a polgártárs. És állítólag, ha most elnézem, ilyen morbid téma van, de hát most vágunk ezzel. Egy tudós, és ezt meg ki is próbálta, hogy amikor a giotin az olyan gyorsan vágja le a nyaká az ürgének a fejét, hogy a feje leesik, és ő tud róla. Tehát amikor ott volt egy ilyen kosár, ugye abba beleesett a ürgének a feje, és ráordított egyet a fejére. Ott várta, hogy mikor lecsapják, és ráordított, és a ürge kinyitotta a szemét. Na, bassza meg! Hát én egy ilyen látvány után két hétig nem aludnék. Tehát még akkor hallotta a kiáltást, és nem tudom, jó, kíváncsi volt még utoljára, hogy ki az Isten kiabál vele, és kinyitotta a szemét. De csak egy pillanatra, az kész. Utána már seképp se hang. Ja, borzasztó, ugye? Ja, Istenem. Megtanultam azt, hogy ilyen zománcos, meg stainless-i ledényekben soha nem szabad, legalábbis a villanytűzhelyen, ezen a izzós égőn, a fűtőszálon, teljes, tehát hogy mikor pirosra fölízzik, semmit csinálni, főzni, mert szétégeti az edényt egyrészt, másrészt odaég minden. Különösen stainless-i, de meg leragad minden. Úgyhogy ez a jó közepes megoldás, ezt nagyon szereti, akkor soha nem tapad le semmi. Például ez egy öntvényedény, ugye ez egy bogrács, ezt ők használták valamikor. Ezt egy ilyen, volt egy ilyen használva, kirakodó vásárszerűségnek mondjuk, de ilyen használt cuccok, meg ugye az öregek, nem kell már nekik. És akkor eladják az öreg szerszámaikat, amit érdemes megvenni, mert azok mind jók, nagyon jó anyagból vannak, készítve még, a régi békebeli jó acélból. Minden, én vettem a kalapácsokat, mindent, és ott vettem ezt, azt hiszem $10, ezt már rég. És azóta is szeretem, nagyon jó, nagyon-nagyon-nagyon jó. Nagyon jó. Mondjuk a gáztűzhelynél, amikor gázláng van, hát ott biztos, hogy lehet erősebben használni, erősebb tüzet, de elég ez így. Egy kicsit megsózhatjuk a hagymát. Akár még több is mehet bele, mert majd a későbbiekben is ugye szükségünk lesz a sóra. Nagyon-nagyon egyszerű a fűszerezésünk is, gyerekek. Ilyen lecsó, hát végülis ilyen lecsós megoldás, az egész, és magyaros, nagyon jó kis magyaros kaja lesz belőle. És itt az időzítésekkel van a különbség, ahogy főzöd. Nem úgy kell főzni a pörköltet, ezt a pörköltet elvileg, vagy ő szerintük, ahogy néztem, azt mondta, hogy a hagyományos alföldi birka pörkölt, keressetek rá, ha gondoljátok, és hasonlítsátok össze majd azzal, ahogy én készítem, igyekszem lekövetni. Mondom, én nem így szoktam, én már ilyenkor rajta ráteszem a zöld paprikát is, a kicsit a végén már fokhagymát is, és a piros paprikát is. Most a piros paprikát minél tovább főzöd, annál sötétebb lesz. És ez igaz. Tehát a legvégén tesszük majd csak rá a piros paprikát. Jó, rátesszük a másfél kiló húsit. Kérem, abálás minden nélkül, és elkezdjük.
szépen jó közepes tűz, közepes, és elkezdjük a tulajdonképpeni pörkölést. Oké? Na most az ülve kivégzésnél lefejezés, lecsapták a fejt. Hát ott volt egy hóhér, és gyerekek, az elbaszarít, nem jól csinálta a dolgát, és kétszer-háromszor oda kellett neki hajítania, hogy azzal a karddal, hát hogy végre kimúljon a szerencsétlen elítélt. És akkor, hát persze komplénoltak, és a király azt mondta neki, hogy figyelj, köcsög, ha még, várj ezt együtt, te rohadt köcsög hóhér, ha még egyszer elbaszod a kivégzést, akkor te leszel a következő, akit odaültetünk. Úgyhogy jó lesz, hogyha odafigyelsz és gyakorolsz. Na most a köcsög hóhér elment haza, és vett egy csomó új hagymát, ami nincs nekem most itthon, tehát nem tudom demonstrálni az eseményeket, hanem majd mindjárt majd valami más szemléltető eszközt fogok nektek bemutatni. És hát azt csinálta, hogy fogta az új hagymát, és volt egy nagyon éles kés. És fogta a kezébe, ugye van a szára, és van a feje a hagymának. Ugye? Azon gyakorolt. Ez addig csinálta, amikor elvágta, és a hagyma feje ugyanúgy ott maradt. És ezt megcsinálta vagy 50-szer. És minden esetben sikerült. Na azt mondja, jó van, most már mehetek kivégezni. Hát, ugye jött a legközelebbi kivégzés, megint olyan a kard, nagyja, mentő, ürge, sumex, oda summantott egyet, semmi nem történt. Azt mondja erre az elítélt, a jó Isten verje meg az ilyen hülye hóhért, aki nem tudja elvégezni rendesen a dolgát, meg a király is felállt, és már elkezdett volna kiabálni, azt mondja a hóhér az elítéltnek, na haver, borítsál csak egyet! Na, el van készítve a dolog ide. Van egy vasúti átjáró, gyerekek, még ezt gyorsan elmondom, még belefér gyorsan. Várjál. Na, majd itt mondom el. Erősítettem a tüzen, és most már figyelnem kell, hogy lekapódjon bármi. Látjátok, kezdi engedni egy kicsit a lét, és megjelenik az a kellemes illat. Most már nevezzük illatnak, jó? Az, amire én várok. Hát ugye ül a bakter, benne ugye a sorompónál van ilyen kis őrház, vasúti őrház, és ugye jön a vonat, és ugye lecsukta a sorompókat, aztán hát majd jön a vonat, aztán majd akkor mikor elmegy, akkor kinéz, minden rendben, és akkor visszafölnyissa a sorompót. Aztán ahogy belép, ugye kellett egy váltót állítani bentről. Hatalmas ordítás. Jaj a lábam, jaj a lábam, jaj a lábam! Megfordul, kinéz, azt mondja, mit kiabál? Ha nincs is lába. Ugye mondtátok a két fakanalas megoldást is, hogy páran elkezdték csinálni, és tetszik nekik. Ennek én nagyon örülök. Na most hát itt nem használom, ennél elég ez. Egyébként a bográskanalam, az várjál, hol is van? Van nekem egy, várjál csak, hol van? Na, vannak nekem itt ilyen harci eszközeim. Ebbe például lehet nyelet rakni, meghosszabbítani, hogyha a kemencébe sütök, hát az nem tudom mikor lesz. Aztán itt van a barbecuehoz is egy komoly, ez nagyon fasz a kis ilyen lapát, úgyhogy nem kell közel nyúlj a tűzhöz, és itt van. Ez az én bográcskanalam. Lekvárfőző. Ilyenne, ha végigvágtak a hátadon egyet, meg a seggedre, azt hiszem, én kaptam fakanál a gyerekek. A divat volt az én időmben, fakanalazás. Olyat csattant, hogy az itt a szemed kiugrik. Kaptál egyet a seggedre.
ilyen fakanállal, az borzasztó volt. Fájt, mint a franc. Na jó, ennyit ő róla. Szóval folyamatosan egy kicsit így nézel, hogy, és igaz, hogy engedlevet, tehát nem raktam rá semmit még, és zsugorodik a hús. Tehát itt azért figyelj oda a méretre is, hogy, és látod, milyen kevés lesz. Úgyhogy, hát én úgyse fogom kibírni, hogy ebből én ma ne egyek, pedig ez nem mára készül, elvileg. Na lehet, hogy a... Ups, egy darab hagyma. Lehet, hogy majd azt a másik darabot is meg kell csináljam külön. Na lehetséges. Mégsem sütve lesz. Majd kiderül, igaz? Beindítottam a szívot, nézd-e? Nézd-e? És már kezd lepirulni. Mégiscsak pörkört lesz. Mégiscsak. Jó lesz. De azt írta ott, hogy nem baj, ha a hús megpörkölődik. Hát hiszen pörköltet készítesz. Jó van, de milyen gőzt vág. Szívót be kellett indítsa, mert ha nem, akkor itt telenyomja a pályázében. A víz csak megkereszt a főső részt. Na, jó van. Hát most már jó lesz. Na gyerekek! Ennyi. Ráteszik a paprikát. Az 1,5 éves paprikát. És a kicsumázott halapinyót. Tehát az feleljen meg egy cseresznye paprikának. Magyar változatban. Ha valaki úgy szereti, hogy erős. Kicsit én szívesen beleraknám. Nem lehet kapni, cseresznye paprikát nem lehet kapni itt. Valaki kérdezte, hogy mi van itt a cseresznye paprikával, ha nem kapsz. A savanyítvak van, lehet kapni. Cherry pepper van is neve, de csak mondom, lesavanyítva. Ugye a boltban nem kapsz egy cseresznye paprikát. Meg ki, valaki kérdezte a cseresznyét, hogy cseresznye, az sincs. Illetve nem terem meg Floridában, de elég drágán hozzák ide valahonnan. Hát ahol megterem. Ugye? Rátesszük az egy mokkás karányi, körülbelül egy mokkás karányi őrölt fekete borsot, és minden receptben volt, amit néztem. Meg én is szoktam tenni, eredetileg is kömény mag. Látszik, hogy az megy bele, saját elképzelés, két babérlevél. Ezt nem nagyon láttam. Talán egy esetben láttam babérlevelet, hogy belerakták. De csak egy darabot. Jó. Nézd, még mindig nem öntöttem rá semmit. Egy-két perc. Azt ugye tudtátok, hogy ha birkát készítetek, akkor mindig ugyanannak a birkának a húsából tegyetek bele mindent, tehát, hogy mondjam, mert ha nem, nem volt egy idős a két, mondjuk a két birkából való húsról beszélünk. Érted, mit van? Itt van egy adag comb, meg itt van, mi nekem? Ugye, hogy egy darab, egy darab. Most ha kettőt összefőzöd, akkor ugye nem biztos, hogy egyidejűleg fog megpuhulni neked a hús. Mivel hogy az egyik idősebb volt, vagy mit tudom én. Ugye minden esetben. Most azért mondja az, hogyha birkát főzöl, mondjuk karcagiak, ugye ott minden, ugye ott beleraknak csontot, ebben nincs csont sajnos, mert ezt kivették valamiért, akkor az az egy birkának a húsa legyen csak. Abba a kondérba. Ha mondjuk egyidősek voltak a birkák, akkor oké. Hát én úgy gondolom, hogy amit én vettem, hát az, hogy egyidősek lehettek. Egy levágás volt, egy ugyanaz fejről jött. Na kérem,
ez így megvan. Ott van, nézd, lesült szinte. Egy kicsit még pörkölöm. Igen. Paprikának sem árt. Szépen átpuhuljon. Úgy értem az édes paprika, a friss paprikának. Most már rátesszük a paradicsomot, amelyet szétfőzünk. Szétfőzzük, mint a hétszentség. Ne legyenek benne darabok. És addig nem is öntsük föl semmivel. És mivel hogy én szeretném, hogy azért valami paradicsom íz is kerüljön ebbe az ételbe, ezért egy ilyen, hát egy, mennyi lehet ez, egy ilyen lapos evőkarányi paradicsom pürét is teszek bele. Ez kiegészíti ennek a üveg ízű, újságpapír ízű paradicsomnak az íz hatását, megnövelem vele. Egyébként nem érvényesül semennyit, sajnos. Van, amikor kapok jó, de már nem voltunk régen a Farmer's Marketplace-en, az ámisoknál. Ott kapok farmon termelt, valódi, jó ízű, szaptos, zamatos paradicsomot. Onnan lehet hozni. Azt hiszem, majdnem máshol nincs is. Ugye, hát most nem voltunk mostanában, amit meghoztam a munkazváját, hogy ott gyerekek, nem unalmas a videó, akkor kicsit megnyújtsuk. Ja. Jó, még a paradicsomnak adok egy kis időt. Hallod ezt a hangot? Nem ragad le, nincs odaégve. Yes. Majd. És ezennel felöntjük a húst annyira, hogy a víz ellepje. És emberi számítás szerint ennek a paradicsom esetleg még ott maradt, paprika darabok, ezeknek szét kell főniük. Most úgy döntöttem, hogy a fokhagymát le fogom őrölni. Lepépesítem. És úgy fogom beletenni. Nem hagyom így egybe. Na. Tehát nem szeletben, hanem ilyen pépet csinálok, és úgy döntöm bele. Right. Hopp, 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 ott maradj. Oké, okay, erősítünk. Gyerekek, majdnem kész vagyunk. Tehát benne van a fokhagyma. Nagyon-nagyon apróra össze. Őrölve, összevágva. Kell egy kis idő, míg megföl benne. Na most, hát vörösbort fogunk hozzátenni egy kicsit, és hát úgy döntöttem, hogy ebből fogunk beletenni, ebből a sötétebbikből. Na mondjuk ez is pina, ez a Black 2019-es Black Pinot Noir kaliforniai bor, az van itt ez a másik, és nekem többi van, vagy 6-8 üveg ilyen, az mind fehér bor. De ez nem annyira sötét bor, mint az. Ez a sötétebb. Egyébként kaliforniai borokat, amokat, hát azt nem mondom, hogy szeretem, mert nem vagyok nagy boribó, de hát ha iszunk, akkor szoktunk néha-néha. Ugye általában mi nem vesszük a bort, hanem kapjuk. Ezeket. Ez milyen? Hát azt
13,7%-os alkoholtartalom. Hol csinálták vajon? USA, igen. Redwood Valley, Kalifornia, ez is. Alright, hát nézzük. Hú, ez tényleg sötétbor. Nagyon szép. Szép színe van. Egészségünkre, gyerekek. Nagyon kellemes íze van. Na, hát ebből egy körülbelül így az üvegbe öntöm, ugye a pohárba bele, itt nem akarom most kimosni, egy ennyit. Ez körülbelül egy olyan jó deci volt. Beletettem, már érezni is, ugye a fokhagyma is, a bor is. És most fogom rátenni, még csak most teszem rá, ugye, így a vége felé, az egy jó púpos evőkanál piros paprikát. Egyébként megkóstoltam, rendkívül finom. Rendkívül finom íze van. Nem kell be só, semmi az ég világon, fűszerek, minden rendben van. Hát úgy csináltam, hogy írva is volt. Hagyom egy kicsit elfőni a szaftjából. Mert most ilyen levesszerű, hát hagyd menjen nyugodtan. Besűrűsödik mindjárt, ahogy majd le kell fogyasszam. Még annyi föl is kell is egyébként a húsnak még. Még nézz oda, még ez nem. Nem az igazi, és így az időzítés, ugye, vélemény szerint így jó lett. Kérem tisztelettel, a pörköltünk, a birka pörköltünk elkészült. Nézzetek oda, nincs benne semmi, ami darabos. Ugye, a pici babérlevél, azt majd kiszedem, de már többit kivettem, nézz oda, sűrű. Minden szét van főve, a hús nagyon puha, tökéletes. Ezt a részt, ezt mindig szedjétek le innen, most már lezárom, igen, és ezt még visszatesszük ide a kajába, ezt a, ami a szélére ide felszokott itt, majdnem hogy sülni. Alright, gyerekek. Jani bácsi birka pörköltje ezen el elkészült. Kóstolás. Hú, gyerekek. Olyan illat van. Szagold meg. Te is. Ez az igazi, igazi vörösboros birka. Na hát, ahogy ők mondták, én is úgy csinálom. Tehát friss kenyér. Tunkolás. Nézd oda a szaftot? Nézd oda. Tehát, ha így fogod csinálni te is, mint én, akkor ilyen szaftod lesz. Igaz, végén kell belerakni a fokhagymát is, meg a bort is. A paprikát is. Nagyon jó lett. Ezentúl mindig így fogom csinálni. Nézd a húst. Na gyerekek, rendkívül finom. Ha milyen lenne, ha nem finom, igaz? Azt a 700-át.
Hát ezt tényleg ki fogom törölgetni a tányért. Erőset nem is ettem hozzá, látod? Igen. Hú, így még jobb. Na. Jó, sikerült. Jó. A gyerekek, ez tökéletes. Nagyon jó sikerült. Nagyon örülök. És igaz a mondás, hogy a házigazdát úgy tiszteled meg ilyenkor, hogy kitörölgeted a tányérból a szaftot. Nagyon szépen köszönöm, hogy végignéztetek a videót. Erre uborkával nem tartok igényt. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, és hát remélem, hogy követitek ezt a receptet. Hangsúlyozom, ez 90%-ig nem az én receptem volt, hanem az volt a cím, hogy hagyományos alföldi birka pörkölt receptet láttátok. Egy kis változtatás volt benne, nem sok, babérlevél, és illetve más semmi. Igen, a sorrend is mindent megegyezett. Gyerekek, 14:30 van. Ott már sűr a csirkecomb, amit majd a következő videóban fogtok látni. Már azt is elkészítettem. Szóval most már tényleg pihenő kávészület, mert elegem van. El lehet ám fáradni a konyhába is, gyerekek. Főleg így elpakolva minden szépen. Alright, maradok tisztelette, Jani bácsi Floridából. Bye bye!